Sziasztok gyerekek! Ne haragudjatok, hogy ma nem töltöttem föl videót, éneklős videót, mert hát nem éreztem jól magam. A gyomrom fájt, a fejem, köhögök. Hát most vettem be egy órája ACC 200-ast, mert mint mondtam nektek, nagyon sok váladék van a tüdőmben. Itt hát sajnos ma vettem be, volt még egy darab, azt bevettem. Hát holnap akárhogy is, a kis pénzünkből kell, hogy vegyünk. Van még pár ezer forintunk, gyereke, abból kell vegyünk egy doboz ACC-t, ami sajnos 3500 forint. De hát nem tudok mit csinálni sajnos, mert meg kell vegyük, mert máskülönben megfulladok a sok váladéktól. Hát így is alig kapok levegőt, gyerekek. Pedig 2 pipámban, hát meg is mutatom nektek, nem hazudok. Itt vannak. Ez 4000 forint, ez a Ventolin pipa, gyereke, és erre nem adnak támogatást. Ez 4000 forint, ez a gyógyszeres pipa 2800 forint. A kettő együtt 6800 forint. Hát nem tudom, hogyan fogom ezt finanszírozni, mert hát dolgozni nem tudok. El vagyok tiltva mindenféle munkától. Majd az